Jó estét kívánok! Pajtai Péter vagyok. Ez a Te a 3/4-9-kor című műsor retro változata. 2017-et írunk, és nem 1993-94-95-öt. Fogadják szeretettel, lehet, hogy nem divatos, lehet, hogy a nyelvezet se, sőt nem aktuális, viszont az, amit mondtak ezek az emberek, arra oda kell a mai napig is figyelni. Minden műsoromhoz jó szórakozást kívánok, és szép estét! Jó estét kívánok, kedves nézőim! Ma esti vendégem egy igen illusztris vendég, aki a rövid budapesti látogatását felhasználva elfogadta a Budapest TV meghívását. Engedjék meg, hogy igen nagy szeretettel üdvözöljem köreinkben Bill Clinton elnököt. Good evening, Mr. President. What are you? Good evening, gentlemen. I'm very happy. This beautiful Budapest and Hungary is so nice. Everyone's on Budapest television. And you know, last time we celebrated Queen of the Hogy Cheg Free Cheg. Yes. Thank you very much. And goodbye and God bless everybody. Thank you. Én, ahogy ismerlek, eddig hangilag előszeretettel utánoztál híres embereket. Most egy más Böröcki Jóskát ismertünk meg, aki megpróbál képileg is átlényegülni. Hogy lettél Bill Clinton? Ez nagyon érdekes történet. A CNN televízióban láttam az akkor még csak a harcba induló elnökjelölt Bill Clinton Ross Perot-val és George Bush-sal vitatkozni, és akkor láttam, hogy egy kis átalakítással tudnám hozni talán ezt a figurát, és irtózatos izgalmakat értem át az elnök választásnál. Nagyon sokáig a Perot is előtérbe került, tehát az lehetetlen lett volna Bushra nem vállalkoznak, és nagy örömömre nyert a Bill Clinton. Akkor nagyon örültem ennek, és jópofa kis paródiaként még a színház műsorába is bevettük. Hát egyébként valóban hangparódiák voltak eddig is az erősségeim. Ez az első, hogy így személyben is megpróbálom, persze csak a paródia keretein belül ezt a lehetőséget kihasználni. Bár évekkel ezelőtt volt már egy nagy találkozásom, amiről aztán végül is nem jöttem ki olyan szerencsésen. Jó 21 néhány évvel ezelőtt korosztályommal együtt élveztük a Rocco és Fivérét című filmet, ahol nagyon vékony voltam akkoriban, hihetetlen, de sőt szerelmes is voltam aztán az iskolában, kislányban is. Hogy nézem a filmet, látom, hogy teljesen olyan vagyok, mint a Delon is. Másnap bementem az iskolába, és így beszívtam az arcomat, és ki is estem a padból, mert ezt a kevés vért is kiszívtam a fejemből. Majd semmi eredményt nem láttam a kislánynál, és hazamegyek, döbbentve láttam a tükörben nézve, hogy úristen, ez nem a Delon, ez a Fernandel, összekevertem őket. Van ilyen. Minden esetre most arra leszek kíváncsi, hogy ha nem sikerül lefogynom, akkor rámenjek a jelcímre. Nem tudom. Józsikám, én ahogy elnézem, ez a nőfokszor is igencsak zavar. Hát nem könnyű. Hát akkor az a kérdésem, hogy lényegülj át, talán fogsor nélkül lényegesen könnyebb lesz folytatni a beszélgetést. Józsikám, egy nagyon furcsa kérdést szeretnék feltenni a számodra, nyilván ezt még soha senki nem kérdezte. Hogy lesz valaki parodista? Hát, én is csak érdekes választ tudnék erre adni. Fogalmam sincs, én azt gondolom, hogy így születtem, mert a legutolsó emlékeim azok az iskolai paródiákhoz kötődnek, hát tanáraimat, osztálytársaimat parodizáltam, akaratlanul is élettem az osztályban. Nem a bohócot mondanám, bár boldogan vállalom, mert gyönyörű műfaj. Én lettem az osztályban a Lukas órákon az, aki helyettesítettem a tanárt, és egyre többször kívánták az osztálytársam, hogy Lukas óra legyenek. Azok voltak az első sikerek. És körülbelül innen datálódik 31 néhány éve, hogy az akkori rádió, illetve hát nagyon kevés tévéműsor volt, akkor próbáltam én is, ugyanúgy, mint az én korosztályom, hiszen azt mondanám, hogy kicsit pekjes korosztályban születtem, mert azt hiszem majdnem napra a Kern Andrissal, a Gál Völgyi Janival és a Verebes Pistával való korosztályból vagyok, de hát egész máshol kezdtem, folytattam, most vagyok igazán, úgy érzem a helyemen, amit a mikroszkóp színpad jelent. Éveken keresztül
hallottunk rádióba, helyen közel a tévés, és aztán volt egy megtorpanás, amikor eltűntél a képernyőről. Miért? Igen, 1988-ban, 4 éven keresztül, 88-tól a másik szerelmem, a motorsport vitt el. Addig végig ugye, mint parodista dolgoztam, és aztán kitaláltam, miközben volt egy vendéglátó alap, hogy megpróbálkozom a menedzseléssel, és nagy sikereket is értünk el. Akkoriban Juhász Karcsinak voltam a menedzsere, és világbajnokságon 7., tehát minden VB pontot szerzett. Ez egy óriási eredmény, ha ma belegondolunk, hogy szinte lehetetlen a világbajnoki mezőny közelébe jutni a magyar versenyzők, annak erre, hogy van egy hungár. Apropó motorsport. Én nagyon sok fényképet láttam régen. Egy nagyon szép emlékű motorversenyzőre hagyott aljak, világbajnoki futamokat nyert, nagy eső versenyző volt, ahogy én visszaemlékszem, Drapál Jancsi. Rá hogy emlékszel? Hiányzik, nem csak nekem, hanem mindenkinek, hiszen pótolhatatlan veszteség érte a motorsportot, és azt mondhatom, hogy haláláig barátja voltam, és életem legnehezebb feladata az volt, hogy a búcsúbeszédet én mondhattam el, ami azt hiszem emlékezetesnek a mai napig is nagyon sok barátom kéri tőlem ennek a másolatát, mert tulajdonképpen azt hiszem, hogy a sebesség, illetve a motorsport, a kapcsolatos tragédiák benne vannak a levegőben, hiszen itt volt Ayrton Senna esete is, de az emberek értetlenek, és azt mondják, hogy hogy lehet volna ezt elkerülni, és nekem van egy olyan érzésem, hogy egy kis odafigyeléssel, egy kis empátiával erre a halálra sem kerülhetett volna sor, de ezt most nem akarom boncolgatni. Csodálatos ember és csodálatos versenyző volt. Ott voltál mellette nagyon sok futamon. Összes világbajnoki futamon, ami 4, ami nagy dolog, ott lehettem, és számtalan egyéb versenyen, 3-4-en voltunk ezekben a buszokban. Arra büszke vagyok, hogy a izgalmas és folytogató légkörben is sokszor sikerült megnevettetnem, hogy ez volt aztán a fő feladatom. Bűnben is ott voltál? Azon az ominózus tragédia? Azon nem bűnben volt, Pöstjén. Pöstjénben. Azon nem, épp a rádióban voltam, amikor Földi Attila közölte, és nem akartam el, én nem fogtam föl napokig ezt a tragédiát. De ugyanígy sajnos Kesnyár Csabával is nagyon jó barátságban voltam, és az ő halála is rejti a mai napig. Úgyhogy ezek nagyon kemény dolgok, annak ellenére, hogy nem vett el a kedvem a sebességtől, mert ebben az esztendőben életem nagy vágyáma teljesül, mert vettem egy elég jó minőségű versenymotor. Kajiva motorkerékpárral, a Hungaroringer indulni szeretnék, tehát a sisak, bőrruha, csizma már adva van, összesen 30 kilót kellene csak lefogyni, és olyan 20-30 évet fiatalodni. De mindenképp megpróbálom. Példaképpen Eddie a sas, akit az olimpián lehetett látni, szemüveget még nem fordok, ő síugról volt, és nem értem ki magasló eredményeket, de tréfán kívül szeretném megméretni magam, nem nyerni, hanem részt venni. Tehát, mint ahogy Kuberten báró. Igen, eddig is mondása. Már versenyeztem, és soha még nem előztem meg senkit, tehát minden versenyen a legudvariasabb előrengettem. Hát akkor aspirálhatsz jövőre talán a nemzetközi fair play díjra is. Nem hiszem, szóval és nagyon gyors és nagyon komoly motor ez, szóval na, komoly edzések lesznek itt, és minden esetre hát izgalommal várom, hogy de kanyarodjunk egy kicsit vissza. Mind a mellett, hogy egy mondatban talán arra is érdemes kitérni, mi valahol szegről végről kollégák is vagyunk, ugyan nem, én parodista soha nem voltam, de te vendéglátós múlttal is rendelkezel. Ezt hogy élted meg? Ez fantasztikus volt, a Solemio akkoriban egy jó nevű bár volt, később a Busoló Juhász, hát én itt nem csak vendéglátósként, vagy mondjuk úgy vezetőként dolgoztam, hanem munka után 8-10-15 kávéval vagy elestem, vagy nem, de mentem lefelé, és rettetesen élveztem, mert akkoriban büszkén mondhatom, hogy teltház volt, szóval nagyszerű zongoristák volt, de ettől függetlenül akkor mondhatnám, hogy utolsó fényprát élt a budapesti éjszakai élet, és élveztem, egy nagy kirándulás volt, de ugyanakkor el kell mondanom, hogy amikor visszatértem a pályára, akkor döbbentem rá igazán arról, hogy azért ez az, amit én igazán szeretek, és ez az, amihez értek. Figurákat azért le tudtál venni a festi éjszakából. Igen, nem most kevesebb. Őszintén megmondom, soha nem voltam egy verekedős ember, de a te hivatásoddal kapcsolatban csak annyit, hogy szóval mindig nyertem, több K.O. győzelmem van. Mert érdekes figurák volt. Általában erősebbek voltak nálam, de ott kemény voltam. Térjünk vissza a szakmádra. Egy páratlan
találkozás volt a tavalyi évén, azt hiszem, a számodra a mikroszkóp színpad. Milyen érzés egy ilyen társulatban? Hogy tudtál beilleszkedni? Hogy fogadtak? A korom alapján elég idős vagyok ahhoz, hogy elérzékenyüljek, de tényleg el kell, hogy érzékenyüljek. Amikor arra gondolok, hogy a 70-es években már tag lehettem volna, de akkor épp katonának vitte. Később elkerültem a világ, illetve az ország összes éjszakai bárjába és az akkori Ori műsorokon keresztül. Kb. 6000-szer léptem fel úgy, hogy mindig, amikor elsétáltam a Nagymező utcában, úgy éreztem, hogy Istenem, én miért nem lehetek közvetek. És amikor már lemondtam erről, akkor jött teljesen véletlenül Sas Józsinak a meghívása, és azóta minden produkcióban benne vagyok, és most készülök életem legnehezebb és legnagyobb feladatára, ahol mindannyiunk mondhatom kedvence, Körmendi János volt olyan kedves, és meghívott a Körmendi Kabaréba, ahol különleges és nehéz színészi feladatokra szeretnék majd vállalkozni, de legelsősorban megfelelni. Úgyhogy óriási tanulásban vagyok, és nagy izgalmam előzik meg a bemutatót. Hát így ennek a röpke beszélgetésnek a végén, hiszen mindenhol azt halljuk, azt olvassuk, azt látjuk, hogy arccal Európa felé és Európa, a nyitott Európa felé tartunk. Böröcki Józsi a parodista. Mit kíván a kedves nézőnek, a Budapest Televízió nézőinek Európába tartván? Hát talán a parodista szemszögéből ugyanaz, mint a magánemberként, hogy ne legyen az egyáltalán lehetetlen, hogy a következő korosztály az akár az Európa vagy a világ valamennyi nyelvén megszólalhasson, amit én már mint parodista elértem. Hát épp erre kívántam utalni, hogy tehát a kedves európai országoknak mit üzen? Hát én a fiataloknak, ahogy látom egyre jobban, Feri Tendának azt javaslom, hogy tényleg úgy van, ahány nyelv, annyi ember, és hogy ezt még érzékletesebbé tehessem, ezt elmondanám talán néhány világnyelven és nem világnyelven is. Megköszönve a kedves meghívásodat. I want the pedal so the bubble, you two, the pong and those and I, the building and all the bound, the seat of the older men, very nice, both of you are. Prošní, prošní, prešní, vstřešní, Štefráni, s ním prošná hlňavá, ně v zimný, s ním s ním, džesem, džeskor, met, prytný, prešní, prohon, proháskala, niž to vstavit, že se v ní vrátím. Je me dis, je tremble là, je me mets en fin de mort, je me dis, je me mets en, ben bon, oh là là, je me mets en fin de là. Meine Damen und Herren, aber und nun jetzt verbrüllten Balken, sich den dürfen, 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 und dachten, sie steppen, dotten, soll ich wohl hart vor Gott hingeben. Sì, signore, ci vado un decreto, per quello che dicevo, per quarto. Ma che frisch che l'era, vedete l'atto, eh? E non dice che dice, oh no, io non mi sono, io, oh, vado io, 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 Xiorbicus, Xcazazekis, Aparus, Icarus, Autobus, Trollibus, Taxi, Xionos, Xerxes, Herpes, Fololos, Manolis, Gesus, Adios. Gyurgárdem, Fjordok, egy ördek, apár, őrkste, öngström, szök, em, őr, őptem, rej, őrtem. A lehemed ide, lehemem. Te lehemem, le, Ali Baba, a hebe, a bim bam bam, te lehemem ide. Дорогие друзья, я остаюсь с тобою, Алёшка, Серёжка, Кишёшка, я остаюсь с тобою. Никто не отсутствует. Владивосток. Севастополь.